minden erők fölött. Nézlek, és rettegem neved, szigorú teremtő. Te szent vagy, miért is vetnéd rám tekinteted, csak bántanám tökére vágyó szemed. Te szent vagy, én bűnben fogant esendő, út szélén hagyott, meztelen, megvetett, senki fatja. Láttam, hogyan vágtad karddal a Baált, és prófétái vérét ontva hirdetted hatalmadat. Láttam a minden erő fölött álló erődet. Rettegem neved, rettegek tőled. Te hatalmas vagy, én semmi vagyok. Emeld hát fel kezed, és sújtson le ítéleted. Tombolj vihar, villám cikáz, rázd meg magad dühödben, te föld. Tűz az égből prófétákat emész, ragad meg ellenséged és öld. Ne mutass kegyelmet, ne őrizz, ne vigyázz, pusztítson el féktelen haragod, pusztíts el, mert halálra méltó vagyok. Így kiáltottam, s még őrült félelmem visszhangzott a mennyben, ítélet helyett valami hang szólt a szívemben. Nem a viharból, nem a tűzből, nem is a rengőföld zajából, hanem a szelíden suttogó szíved titkos templomából. Szóltál, megdorgáltál kedvesen. Ó, te bolond fiam, hogy lenne már a senki fatja, kinek a mindenható Isten az Atyja. Nem vagy meztelen, színes ruhákba öltöztettelek, s most meggyógyítom rettegő szemed, hogy ne csak nézz, láss meg engem, ne rettegj, mert örömre teremtettelek jó kedvemben. Te a földön, én a mennyben, merülj alá, fürödj meg kegyelmemben. Láttad hatalmamat? Most kutasd ki, mit hatalmam ad. Minden erők fölött álló erőm érted munkálkodik, s ha hiszed, ha nem, benned is lakozik. Nem a viharban, nem a tűzben, nem is a rengőföld zajában, hanem az Istennek szeretett fiában.